Hát, sziasztok srácok, én Tomi12 vagyok. Sziasztok srácok, én Benji 7. És ebben a videóban meg fogunk nézni egy vicces videót. Számoljuk, hogy ki fog többször röhögni, és aki kevesebbszer röhög, az nyer. Ja, szóval akkor menjem. Hát amúgy a mosolygás az még nem ér, de hogyha adunk ki valamilyen röhögésre utaló hangot, akkor... Vagy hogy... Ez már röhögés, oké? Jó? Jó. Próbáljuk. No, na jó, na és akkor hát nézzük a videót. Egy. Ahogy táncolj! Egy. Boltokat. Egy. Elhagyja. György út, Ajtósi Dürer sor, Stefánia útvonalat, ugye, és közben még több alkalommal ilyen keresztüirányú forgalom lezárások is lehetnek, tehát... Izzunk egy konyakat? Dehogy izzunk, hát hány óra van? Délelőtt nem lehet inni. Nem. Ez jó. Az egy témát. Amúgy Benji nagyon bírja. De nem tudom. Ez nem a... Ez amúgy nem tudom mi akar lenni. Kettes motorral És amúgy, hogy tetszik, akkor ellátom. anyádat. Személygépkocsit. Beért a csávó. Jó van, 2. Oké. Eddig 2, mert... Mi ez a... Ez mi akkor? Ahova faszomba menjek, te állandóan felfedező útra felemez. Erítje a hülye majmoddal együtt a rákba. Soros György szerint ezt a kerítést le kell bontani. Soros Van vagy elég. Ezt te is ismered, Benji. Ne, no, ez van. Ezt várni fog. Ez komolyan most, hogy... Szerintem nem. Jó van, de... Ez a hangi... Oké, 3-0. 3-0. Nem, Benji fogja. Ja, hát még bőven van idő. Az jön. Vécél le. Nem is egy. Hátul lábikódot látszik. Halló. György szerint ezt a kerítést le kell bontani. Jó van, még És további milliókat kell Halló. Afrikából és a közel-keletről. Ez veszélyes. Rafinát! Hamar elég. Could you pay me in advance? Ez úgy jön, nem? Oké, ez itt lehet, kecske. Laci bácsi! Ó, a kislánya megvan még? Még mindig megbasznál? De nem tud mit csinálni! Ez az öreges. De megfogja, itt még megfogja! Ez még mindig öreges ezen a jálama. 0. Bírom, na. 4. Zsilapa. Ez most mennyi?
Ja, mert... De nem áll meg egy órákig baszodott az anyádat. Jó, Én vagy. csak akarok menni. Jó, vagy nyugját, várj ki a sorodat. Na, hát jól nézzünk ki. Ez az az. Ez a búvó. Nagyon milyen jó. Van valami. Sose nyomjál full kretént. Essen rá Nagyon ügyes. a rétcsecső. Tudod? De meg full kretén nyomtál. Én nem fogtam most a bizony. Ugye? De ez egy olyan, amit nem fogok kibírni. Igen, pont erre gondoltam. Jó. Ha! Ja. A csillagok háborúja! A Jedli visszatér! Mit én mondjuk karabéja? Akkor ugyebár az Denver fut, és a Igen, lift ott megy a... Ja, a golyó oda. Ja, ezt is láttam. Ez de valahol láttam. Nem lehet sós videózni. Ez a most te mégsem? Te nem? Nem. Te jó vagy? Nem, ez még nem volt röhögés, ugye? Nem tudom. Meg a matkodja fel. És amúgy nagyon szépen köszönjük a 40 feliratkozót. És kövess be Isten. Az a probléma, hogy késő jutott az eszünkbe, hogy itt van kinn a csapba is. Az a... Mit szerintem jó itt a két munkoset. Macska milyen jól játsza magát, ez tök jó színész lenne, halljátok? Az ilyeneket nem is értem, miért nem teszik oda a színészposztót, nesze. Színészkel! Nézzek. Hát, tudjuk hívni. Hát, Jaj, ez érted, ebben a soros tervvel. Annyit csinálok már, bocsánat, de... Ebből se hallottam kukocsira. Ezt csinálom. most higgye. És ha Ott valaki pedig köhög, akkor hallgatni. mit kell mondani? Nem fog hallgatni a beszélést. Ordítunk! Oké, ez nem tudom. Mondani valód van? Te. Gyermek. Amúgy itt a kamera. Igen? Ja. Hallottam. Ja. Igen. Eredetileg vége, na és annyit szeretnék mondani, hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor iratkozzatok fel és lájkoljátok. Én Tami12 voltam. Én Benji 7. És akkor sziasztok! Jaj, és iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, és csapassatok egy lájkot. Sziasztok!